reggel Vietnám üdv csatornán, sziasztok gyerekek, Keeper jelentkezik a következő csodálatos Farming Simulator videóval. És lassan közeledünk az 1 milliárd euróhoz. Hát jó, a szó szerint lassan, de ne vagyunk föl, egy csó mindent tudunk már csinálni. Úgyhogy nagyon gyorsan fogunk pörögni ebben a részben, mert tényleg koncentráljunk arra, hogy minél több dolgot tudjunk megcsinálni, hogy minél gyorsabban elérjük azt a fránya 1 milliárd eurót, meg igazából most már vannak egy olyan célok vannak a játékban, hogy az őrület, gyerekek, őrület, meg az őrület, bazze, hogy ez a lapát, ez ilyen sehonnai bitangember módja arra van megoldva, de nem baj, gyerekek, nem adjuk föl, a morél nem adjuk föl. 83, ez a baj, egy idő után elkezdik kifelé önteni. Hoppá, gyorsan kell, ez az. Gyerekek! Nem tudok leállni. Tudom, hogy minden nap van rész. Legszívesebben minden nap három részt csinálnék. Komolyan mondom, mert annyira rá vagyok állva erre az egészre. Imádom, gyerekek. Egyszerűen imádom. Imádom ezt az egészet. Most, ahogy megyünk, csináljuk ezerrel. Figyeljetek, az a lényeg, hogy akkor eladjuk a krumplit, mint az állat. Talán most már fölment az ára, nem tudom. Nagyon nem akarok most tüzérkedni ezzel, igazából az akkor lenne ugye jó, az árakkal, de valahonnan miért nem szedi fel, ezt mondd meg nekem, gyerek. Na. Valahonnan egyszerűen, nem tudom elég lerakni ezt a vackot. Így rá kell fékeznem, azt akkor előre bólint a traktor, akkor fölveszi, komolyan mondom. Ez jó, ez sikerült megint kifognom egy ilyen cuccot. Nem baj, gyerekek, nem baj. Figyeljetek, szerintem ha van krumpli, dörgöljünk végig, nem? Nagy gáz, aztán majd valami lesz. Maximum összeszedjük a maradékot. Ja, egy kicsit hátráltatja ez a munkánkat, de nem baj. Nem baj, gyerekek. Nem tudom hány százalékon lehet a portkocsi, de már lassan biztos megtelik. Itt akkor maximum marad a kanálban, nagyon nem gond. Ja, szedjük erről a feléről, utána meg a másik feléről a baj. Ha muszáj ezt megcsinálom, gyerekek, bocsánat. A tervek azok ezerrel működnek. Aj, ne csináld. Kiszórja, more, kiszórja. Francba. Hallod? Hogyha nem döntöm meg, nem ér le. Egyszerűen nem veszi föl. Hogyha megdöntöm, akkor onnan meg ma esélyes, hogy azt csinálja, hogy... Hoppa, itt. Hogy kifele szórja, érted? Jó, rácsesztünk ezzel. Jó, mindegy, most fölvette. Hát sokkal gyorsabban ez működne, hogyha nem lenne ilyen szívás az egész. Amúgy az vette észre, ha hosszába vegyek, beleállok valami barázda félébe, akkor egy kicsit lejjebb kerül az eleje, úgyhogy talán azzal tudok trükközni. Jó, tele van. Ezt az összes krumplit, amire fölmeri az ember, de utána mindenképp üzélni akarok más csinálni. Sanyi, ne kezd el ásni a... Menj el innen! Sanyika, menj el innen, komolyan mondom. Elkezdi ásni bazdmeg a párnáját, hallod? De mindig akkor, amikor nekiállok videózni. Hát miért? Bizony produkció, benne akar lenni a videóban, vagy miért csinálja, hallod? Na, így belállok ebbe a barázdába, akkor odaré, akkor jó, akkor lejjebb kerül az a... Nyomi traktor. Vagyis nem traktor, ha... Ó! Ó, milyen jó összekapta. Ó, most eltaláltam a magasságot. Gyerekek, nagyon jó. Jó, azért gyűjtő... Az egyébként marhasok? Marhasok ez a krumpli. Azt kell, hogy mondjam, és úgy látom, hogy meg is... Tellettünk, el kell vinnünk, jó? El kell vinnünk, gyerekek. Egyébként mondtátok, hogy nem olyan rosszabb a krumpli, mert igaz, hogy nem olyan drága, de rohadt sokat terem. És az, abban biztos vagyok, gyerekek. Hát ezen van bőve. Jó. Nyomjuk neki. Egy helyen veszik. És így tök mindegy, hogy mennyibe is kell. Baza. 5000 kilogramm, elvileg 5 tonna krumpli. Hát rendesen fogja a gépet, gyerekek, fogja a gépet. Jó, ez biztos, hogy nem fog kifacsogni innen, úgyhogy küldjük neki mind az őrült. Nem tudom, a magasítóval miért nem működött, de nem erőltetjük, hanem
megyünk, hát lehetnénk két kocsiga is, de igazából másra gyűjtünk, ugye ebben a részben megpróbálnánk, mondom őszintén, megpróbálnánk összeszedni annyit, nem tudom a krumpliból mennyi fog kijönni, de jó lenne egy földre való összejönne. Eladjuk a krumplit, és neki kellene állni, kultizni, vetni, meg mindent csinálni, és meg valószínűleg, hogy olyat, amelyik nagyon jó pénzt ad. Kicsi területen is azért elég sokat tudjunk kiszedni belőle, ugye van kombájnunk, már tudunk aratni, van permetezők, tudunk permetezni, tudunk műtrágyázni, úgyhogy egy csomó mindent tudnánk csinálni. Mai részben ugye nem lesz sorskártya, szóval úgymond hátradőlhetünk, nyugodtan dolgozhatunk, többet is tudunk dolgozni emiatt, mert ugye azzal az idő is elmegy, így tényleg próbáljunk meg hatékonyak lenni. Jó, visszük, 5000 krumpli, az nem is tudom mennyi, egy olyan 4-500 körül szokott adni érte, akkor ez egy olyan 2500 körül. 2000? 2500 körül számolok. De ugye szerintem legalább van még 2-3 hordkocsira való, tehát akkor egy 10000 körül meg lesz, és akkor ma meg lehet egy plusz egy föld. Ez nagyon fontos, mert hogyha véletlenül földet bukunk, akkor ugye tudjuk azt csinálni, hogy nem erre kell, ez nem fa. Nem fa. Tudjuk azt csinálni, hogy akkor azt a földet dobjuk el. Érted? Érted, mire gondolok talán. Hátrafele billent ez. Annyit adott ez. De hozzá, 1500, jó szar. Hát jó szar, gyerekek, jó szar. Ez egy ilyen, mit tudom, egy ilyen fél fa. Mert mindegy, mert ez igazából ebből tudunk pénzt csinálni, mert belegondolsz, nincs. Nincs egy darab fánk se, nincs semmi. Szóval ezzel tudunk foglalatoskodni, semmi mással. Ez az, amiből a pénzt csináltunk, és jó lenne, hogyha pénzt csinálnánk, jó lenne még egy földünk, mert bebiztosítanánk magunkat, ne az legyen az utolsó földünket is elbukjuk. Mert ha az utolsó földünket elbukjuk, akkor ugye mehetünk bérmunkázni. Azon kívül nem nagyon akarok bérmunkázni, csak esetleg mindent így elbuknánk, mert nem tudom, az úgy nem, nekem nem adja az a feeling. Ha meg lesz a föld, akkor valószínű még egy traktor. Én azon gondolkoztam, akkor még egy traktor. És akkor már tudunk két traktorral dolgozni. Ugye azért traktor és nem teherautó, mert teherautóval csak tudod hordani az árut, igaz, hogy gyorsan és hatékonyan, viszont a traktorral tudod hordani az árut és meg is tudod munkálni a földet. Az igen. Mert meg kéne próbálni mégis ezt a megvasítót. Vagy le kellene cserélni a longra? Menjünk, lecseréljük a longra. Lehet, hogy az jobban leteszi. Ugye van egy ugyanilyen homlokrakodó, de az a neve, hogy long. Lehet, hogy azzal jobban járnánk. Gyerekek. Kicsit problémás ez a helyzet. Egyébként miért nem azt vettem meg, miért nem a longot, nem? Hát, hogyha az le tudná rakni ugye teljesen, úgyhogy lehet, hogy azt fogom csinálni most, hogy nem megyek lecserélem. Azt sajnos el kell menni a boltba, ott tudom ugye megvenni, meg eladni. Pörgünk ám. Most rálunk. Kiürítjük. Lehet, hogy a kanalat itt, ahol van lecsatlakoztató, azt is találjon. Oké. Okay. Kanal lecsatlakoztatása. Oké. Okay. És akkor vegyük meg a longot ebből. Van egy hosszabb ilyen homlokrakodó. Ezt meg eladjuk. Igaz, hogy bukunk valamennyit, de nem olyan túl sokat. És azt talán leír a földre, és lehet, hogy akkor azt tudom a magasítós pótkocsira is pakolni, és akkor egy fuvarra el tudjuk vinni. Igaz, hogy most bukunk annyi időt, hogy elvegyük a boltba, de hogyha a magasütős pótkocsit tudom vele rakni normálisan, akkor viszont, hogy bírom egyébként, amikor a traktorosok így jobb oldalra lehúzódva közlekednek, csóval nem azt csinálják, mármint így annyira nem, hogy a fűvön, de érted, hogy normálisan lehessen előzni, meg el is láss mellette. Sokan egyébként nem csinálják, valaki megcsinálják. Egyébként Bundásnak lehet, hogy emlékeztek Szabira meg Bundira, az ideggondozó részeket csináltuk vele, na a Bundinak a faterjának csúszott alá egy autó 82, azt hiszem 82-es nagy kabinossal.
Hát meg sajnos volt olyan ismerősem egyébként, aki meg kombánynak, a vágóasztalának durrantott neki, és meg is halt kukoricavágóasztalnak, vagy adapternek, ahogy kinek mi tetszik. Mi nem tudom leválasztani? Aha, jó. Ugye, itt adom el. Ugye itt többet adnak érte, ne felejtsük el. Csak nem a traktor. Itt az eladás. Jó, buktunk rá egy 500-at, úgyhogy annyira nem vészes. Csak akkor itt mondta, arról beszélte ön, hogy figyelj rá. Homlokrakodó, az nem vagyok kibékülve vele. Na, mi elvileg megvettük. Szerintem ezt. De ezt vettük meg. Nekem még a színe is más. Csak van ilyen, hogy barna, ugye ez a 08-as, ezt vettük meg, és van egy olyan, hogy long. Ez mi egyébként? Ez a Grab PS 08-hoz csatlakozik. De mindegy, a longot meg kell, arra gondoltam, hogy a longot. Ugye elvileg ez hosszú. Ez tök jó lenne, gyerekek. Hájá, nem. Mi van itt? Lámpa. 500D plusz. Csatoló standard. Frontloader. Ó, és az izét is tudna másfajta dolgot fölverni. Mármint ezeket a hagyományos sokat szerintem. Amik nem modoltak, meg egy csomó fajta ilyen adapter csatlakoztatási lehetőség van. Na, kíváncsi vagyok most megint. Jó, de jó, legalább el tudjuk vinni a kultit, úgyis el kellett jönni. Ja, nagyon jó. Na, elvileg ez long. Hát azt nem tudom, hogy mennyi, mi az, itt jelent az, hogy long. Remélem, hogy jobban leér. Elvileg hosszabb talál, ugye? Ez az MTZ egyébként marha jól irányítható, elmondom nektek. Kicsit lassan szeri át egyik arra a másikra a kormány, de... ez hossz... Ó, ez leér! Jó, ez volt a baj. Na, érdemes volt, látjátok? Egyébként most a ide jut eszembe, amikor... ugye én faipart tanultam, és voltam gyakorlaton. És a... ez emeli az elejét, hogy sem. Ez elég keményen emeli az elejét. Lehet, hogy azt kell csinálni, majd súly helyett, majd mit tudom én... valamit megfogunk azt a homlokrakodóval. Ó, mennyibe az el? Olyan fötiportolak. Egyébként ezek, amik itt vannak, azok a letámasztó lábai. Csak nem tudom, hogy miért itt tárolja itt a labba. Megint előznem kell, úgy látom. Az inzigniád, vagy mi a szar akar lenni ez? Vagy valami Vectra? Nem tudom, mire haj az? Hát nem tudom, ez micsoda. Jó. Érdemes volt eljönni, srácok. Mert most már... Ja, 10 órányi játékidő. 10. órában vagyunk a izével. Akkor ezzel a mentéssel? De jó. De jó, gyerekek, de jó. Gyerekek, nagyon hasítunk ám. Figyeld, lerakom a izét. Ó, érdemes volt elmenni, látjátok? Mindenképp el kell volna menni, most ez is megtörtént. Oké. Okay. Felszük a kanalat vissza. De jó. Ez volt a baj, hogy nem ezt a longot vettük. Ezzel most már nem lesz gond. De várjál meg, akkor a pótot meg kellene nézni, hogy nem tudom megnagyobbítani. Igen. Gyere, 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 gyere. Gyere, gyere, muszáj. Gyere, gyere, gyere! Pörgünk, mint a trágya szóró! Na! Konfiguráció. Elvileg szerintem ez simán működnie kellene. De azért durva, nem is tudom mennyi. 15 000 literesre, de hogy jobbítja 5 000-re. Fölférne rá az összes krumpli. Nem kell annyit fordulni, érted? Na nézzük. Jaj, milyen jó ketyeg az MTZ. Csap, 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 csap. Na nézzük. Kíváncsi vagyok, hogy hogy fog működni. Hát ez? Ezzel már lehet rakodni. Ó, ez köllött nekünk. Na várja. És nem engedi bele az. Ez ford meg miért?
Miért? Akkor ez, az a magasító, ez erre nem jó. Hát de szar! És megint, megint rakhatod le. De nem írja, hogy izé magasító az nem jó arra. Akkor a magasító az ilyen mi? Fa, meg ilyen hülyeségekre. De ezt... Ota. Ez igazán írhatná, nem? Hogy hoppá, hülye gyerek, nem fogod tudni felrakni rá a terményt. Ide kell ám nagyon állni. Jaj, de nem jó, jaj, de nem jó, jaj, de nem jó. Figyelj, kapacitás 11.700 literre növeli, elvileg semmi, működnie kellene bazza. Miért nem engedi bele? Nem, egyszerűen nem engedi bele, hiába. Megvan annyira rönnbe, amennyire kellene. Mekkora hülyeség! Bugos! Bugos, gyerekek! És ezért kell, most ezért cseszed el az időt. Ezt úgy utálom egyébként, amikor olyan miatt cseszed el az időt. Ami nem rajtad múlik. Hogy mit csináljunk? Akkor konfigurálom, amikor van rajt valami, akkor lehet, hogy nem nagyon tesz jót neki, ugye? Hát de nem lehet beönteni, akkor hiába. Oda nézd, de viszont ezzel oda rém, milyen jó felszedet. Na, le tudod rakni normálisan. Oda né. Nem kell ám izéni, szarakodni. Ó, de jó. Lehet, hogy azt kéne csinálnom, gyerekek. Tudjátok, mit fogok csinálni? Rájöttem. De mondjuk hülyeség egy helyre hordani. Arra gondoltam, egy helyre hordom, de hát az egy helyre hordom. És akkor el tudok kezdeni. Gépi munkással dolgoztatni, mi értelme van? Hát meg kell volna lenni egy 850-es kanalat, azért lebírta volna ez a gép. Bár azért most már egy kicsit kezd így dölöngélni. Ugye ez jóval hosszabb, és ugye nagyobb az erőkar. Viszont ez a barón össze lehet szedni ezzel a kanállal. Ha leraknám rendesen, persze. Nagyon jó. Ez a végre lehet dolgozni. Bocs, hogy egy kicsit ilyen csöndben vagyok, de ilyenkor koncentrálok, meg örülök neki, hogy végre működik. Elég szorú volt megoldva. Hogy nem ért le a kanál, mi? Érdemes volt újra megpróbálni. A frontloader. Csak hogy ez a pótkocsival nem vagyok kiegyezve, ennél mindenképp kell egy nagyobb pótkocsi, nagyon gyorsan. Ez nem lesz jó, csak most megint elcsesztük a pénzt. Amitől megint nem vagyok boldog, kár, hogy elcsesztük. Sajnálom, gyerekek. Ebből nem lesz földvétel, most megint sorskártyahúzás lesz, és nem garantált, hogy mi nem valami jót fogunk húzni. Lehet, hogy van epic rosszat. Egyébként azt hiszem, azt nem kell meszezni, nem is tudom, 2 vagy 3 vetésforgonként kell meszezni, szóval lehet, hogy azt nem is kell, az jó lenne. Hanem csak kultiválni, vetni, trágyázni, meg permetezni majd. Filózok, hogy még vajon mennyi lehet ezen a földön. Mit tudunk még kijárni. Még gyorsan fogy. Jó kanállal már gyorsan fogy. Mi meg vödör rátunk neki. A vödör azért hány részen keresztül szedtem volna össze ezt a krumplit? Hm? Pont még amikor mielőtt nekiálltam kipörgetni, akkor kérdezte a csávó, hogy mivel fogod összeszedni? Szívtam neki kézzel, tesó.
Nem nagyon csodálkozok, biztos. Kézzel? Hülye vagy? Ki az, aki kézzel szed a Farming Simulatorba bármit is? Tudod ki? Nem gondolom, aki csóró. Nincsen pénze. Nincs pénz lóvéra. Jó, az a sorok már kiszedve. Ó, jó lesz ez. Hát igazából szerintem még egy kocsi aztán ráfér, úgyhogy ebben a részben bővebb meg fogjuk csinálni. Igen. Gyerekek, meg kell nézni a földeket, hogy hogy mennyibe kerülnek, meg hogyan működnek, meg minden. Mindent meg kell tenni azért, hogy egy földet vegyünk, még mielőtt megdöglünk be azért. Mint arra gondolok, hogy még mielőtt elveszítjük az egyetlen földünket. Ugye, hogyha elveszítjük a földünket, akkor úgy tudjuk megoldani, hogy leadjuk róla az összes épületet, ingatlant, vagy ingóságot, és akkor utána gyakorlatilag azt a pénzt mind törölni fogjuk, amit kapunk a földért is, meg az ingóságokért is. Szóval nem kell örülni, hogy akkor jó, majd kapunk az épületért, meg a kerítés. Gyakorlatilag el fog veszni, és minden, ami rajta volt, az is el fog veszni, olyan, mint ha megvennék és ledózerolnánk. Tehát abból a pénzből nekünk semmi nem lesz, hogyha olyan sorskártyát húzunk, vagy föld elveszett, akkor ami rajt van, az is durrani, értitek? Szóval nem kell örülni, hogy majd akkor mi nekünk abból még esetleg pénzünk is lesz, hát nem lesz nekünk abból pénzünk. Ez a pótkocsi, amilyen jónak tűnt először, most annyira elszomorít, hogy nem olyan jó. Gyerekek, arra gondoltam, hogy a kanálba is vigyünk. Viszünk a kanálba is, abba is fér, nem tudom, 750-es kanál. Azért az se rossz, azt is leadjuk természetesen. Na. Néha nem találom ebbe az, hogy milyen szögbe kell tartani ezt a rohadt. Annyira el kell találni egyébként, hogy milyen szögbe legyen. Meg milyen magasságú kör, mert az Istennek nem szeri áll össze. Jó, és akkor ezt elvisszük magunkra, jó? És egy pótkocsiba szerintem már bőven belefér. Elég jól haladunk időbe, nem olyan sokat veszítettünk. Ezt bocs, hogy külső nézetbe csinálom, de jobban látok. Oké, adjunk neki. Egyébként ezt a fát is elvihetném magam mélyen, Kami. Úristen. Ne, megint megtébolyodott az a szar. Várjál, várjál. Ezt úgy tudod lecsillapítani, hogyha... Oké. Okay. Megfogjuk. Állj meg! Állj meg, Vandor! Júj! Bele megyünk tőle! Várjál. Nekünk. Meg kell vinni innen. Álljál meg! Valami normális placra le kell rakni. Ezt esetleg meg kell fogni, akkor ez jót tesz neki. Jó, állj! Stoj! Nem hiszlek, komolyan mondom. Erre most szüksége vagy, hogy ezt bevinkodjak. Jó, megnyugodott. Most komolyan mondom, ezzel kell húznom az időt. Azon gondolkoztam egyébként, ezt bedobhatnám a krumpliba, nem? Figyelj, bedobom a krumpliba, aztán ezt is leadjuk akkor. Először a fa leadóhelyre megyünk. Leadjuk a fát a krumpliba. Ez nem az én fám egyébként, ezt gondoltam, én már kivágtam volna réges-régen, higgyetek el. Csak nem az enyém. És akkor ebből is lesz egy kis pénz, igaz, nem sok. Figyelj, benne a krumpliba a fal röddik. Azt a figyeld, hogy rúg-e! Oda nőj! Ne szivassál! Ne! És az -e, nem van ez a mód. Esüljettünk, Dick. Na ne vicceljünk. Ne, jussunk ki, jaj te!
Nem a... Menj már ki vagy, mit tudom én, bazeg, majdnem... Fölül az alja lassan. Á, te fiú, várja, leteszem ezt. Ezt így föl. Frosztak jött ebbe a szomszéd szántásába, hogy a vetésével, hogy a rohadt életbe vár, szerintem ő még kevésbé örül neki, mint én. Menjünk már bazzer, vagy valami legyen. Ne, ne! Valahogy le kéne, evicc kérdem, érjem már azt a füves részt. Gyerekek, sleep 95%, motor load 98%. Killódik az MT, de rendesen. Az a baj, a kocsi is beleüt ebbe az egészbe. Még megraktam fáma. Lehet, hogy egyébként egy ideje jót tenne neki egy gyorsúly. Mert akkor ugye az első kerék szerintem nagyobbat fogna, úgyhogy nem fog semmit. Ennek a lehajtása milyen az első keréknek? Fogaskoszorús? Vagy hogy működik? Valószínűleg, hogy fogaskoszorús itt a keréknél, ugye? Aki tudja, az írja már meg. Én nem tudom. Na most aztán égetjük ám a izé pénzt, üzemanyagot. Mi a francia sem bele? Te Isten! Na, érjünk neki! Na! Ja. De már izé vagyok, 5 fed nem megyek, hogyha izé kilométer óra azt mérnél, hogy a valóban a kerekek. Menj ma, az a rosszabb nem ettem, ezt szoktam. Volt kocsi. Még jó, hogy nem a 10 akárhány ezer liter akarom itt húzni ezzel. Oh, Istenem, baze. Nem szabad belemenni az ilyen. Tök jó meg van csinálva. Egyébként beraktam ezt a nem is tudom milyen nem tudom milyen, valami terrián vagy izé módot. De azt nem értem, hogy mitől lesz tiszta a kerék. Amint így lerúgja a sarad, vagy mi, mert mindig megtisztul a fülébe. Érdekes. De a kamin belseje az be van, mint hogyha beszart volna valaki, de... Jó, gyerekek, elcsesztem egy időt, annyi időt, már régen visszaértem volna, hogyha nem akarok el. Na, adjál neki. Megvan még az elejében? Jó. Hordjuk a krumplit, mint az őrültek! Jaj, holnapi nap meg sorskártya húzás. Nagyon, mindig, különben nagyon félek tőle. Egyébként ilyenkor még nagyon félek tőle szerintem, hogyha már lesz egy bizonyos tőkénk, több pénzünk lesz, akkor kevésbé fogok félni tőle. Mert ugye, ezt inkább lejjebb engedem. Mert akkor ugye jobban, könnyebben átvészelünk mondjuk egy föld elvesztését, vagy egy gép elvesztését, mint most. Eladjuk a fát róla, jó? Nem kell lebillenteni oda, mert akkor meg a föl kell szednem. De biztos nem lesz egy hatalmas összeg, de... Szóval 89, de legalább megszabadultunk tőle, érted? Mert a krumpli ára vezet 200-ban, hát ja, nagyon-nagyon gazdagodunk. Nagyon gazdagodunk, gyerekek. Meg egyébként örülnék, ha lenne még egy gépem is, lehet, hogy körülnézünk, UTB akármi. Már csak azért, mert egy az, hogy lehetne gépi munkással is dolgoztatni, és mellette tudnék én csinálni valamit. Másik az, hogyha olyan sorskártyát húzunk, hogy gépet vesztünk, akkor is ugye azért nyernénk valamit rajta. Na, van 5000-ünk. Ugye ne felejtsük el, hogy lecseréltük a homlokrakodót hosszabbra, úgyhogy kevesebb pénzünk van, mint volt. Portkocsi is jó koszosodik ma. Hát egy 1500-at kapunk krumpliba ezért.
Egy nagyobb pótkocsi kellene, vagy valami jobb, ez nekem nagyon nem jön be. Hú, mondjuk nagyobb pótkocsival nem tud, ezt tudom húzni be ezzel. 5 tonnás pótkocsiet. Figyelj, ilyen fölázott, vagy nem tudom milyen szántóföldön, hát neki rendesen így kell viselkednie. Nem mondom, hogy szar. Ő, a krumpling meg bennmaradt a izébe, kanálba. Na, bazd, hülye. Most már vissza nem megyünk. Jó, van, elbeszélgettem az időt. Elbeszélgettem az időt. Ahol de voltam. Egyébként olyan úgy kéne specifikusan termelni, közben nagyon gondolkozok ezen, hogy ott, ahol van mondjuk leadótelep, ott olyat kellene termelni. Mondjuk itt például fát. Itt meg lehetne venni területeket, és akkor itt fát termelni. De nagy üzemben van, nem ilyen kicsibe. Nem jó fele, jó, hogy Bikmi. Baza nagyon elgondolkodott. Várj, itt mondjuk... Még tovább megyek mi? Itt balra nem tudok-e menni? Muszáj lesz gyerekek találni a lyukat. Jó, nagyon nem veszítettük el a dolgot. Ugyan nagy ez a terület. Ez a 22-esen emlékszem, az régebben, amikor az rendesen alsóvillagú volt, akkor izé volt. Nem ez volt a mocsaras terület? Úgy emlékszem, ez volt. Ahol így el lehet, hogy volt a közepében egy ilyen nagy kráter. Vagy az följebb volt egy kicsit? Ez lehet, hogy följebb volt. De ez, hogy itt ilyen műveletlen, ez nagyon durva. Ez egyébként a közelben lévő legolcsóbb terület, ez a hármas. Ez azt hiszem 19 000-be kerül. Mondjuk azt még összekubikolni, az nem olyan egyszerű. Na gyerekek, beállok ide valahova. Csak a kapásból öntetem fel a krumplit. Mert hülye nem. Nem öntötte ki. Ezt az oldalt megszedjük. Alig várom, hogy már rendesen arathassak. És kellett ezt muszáj. Muszáj megcsinálni, gyerekek. Muszáj megcsinálni. Gameplayen kívül meg semmit nem fogok csinálni, én úgy érzem. Gameplayen kívül annyit, hogyha csinálok, hogyha, mit tudom én, este van pont, és akkor rá előtt is ugye időt pörgettem, hogy ne, most ne egy időpörgetéssel kezdjük, most milyen talán van érted, nem? Semmi. Jó. És akkor már csak ott van ott a fűvön, és a másik oldalt. Remélem belefér, de biztos, hogy vagyok benne, hogy pont úgy nem fog beleférni, hogy el kellett volna adnom azt a kanállal. Milyen marlinban az így, még így lesz. Egyébként ilyet is, szénát is terve vehetnék, nem? Vagyis füvet eladhatnám. Azt az is bevethetném, aztán azzal nagyon nincs gond. Annak a hozamja is szar, hogyha annak is, azt is kell permetezni. Azt is köveri, az vajon? Arra nem emlékszem, szerintem nem is nagyon csináltuk ezt. Na, ez talán meg lesz ezzel a kamállal. Jó, és nem is maradt el sem ennyi. Menjünk a másik oldalra. Ezt meg kellene csinálni az összes gyerekek. Lehet két sort is hajtani egyszerre. Ó, hát szerintem bele fog férni. Ez joystickkal tök jól lehetne csinálni, csak mindig lusta vagyok összerakni ilyen eszközöket. Szilárd Nikli volt az, aki ugye joystickkal dolgozott az ilyen erdészeti gépekkel, farmingba. Azt mondta, hogy jó, hogyha megszokod.
Még egyszer eljövünk erre, szerintem fel tudjuk csipni az összeset egy kanállal. De kihasználjuk a pénzünket, nem? Hogy így, mármint így mindig szinte semmi pénzünk nincs, mert mindig elköltjük valamire. Hát ez nem fog beleférni, ahol gyanúd. Ez pont nem fog beleférni, gyerekek, figyeljétek meg. Jó, a földszélébe akkor félre fogom rakni. Aztán majd amikor megyünk arrafele, akkor revisszük. Ha neki akarok Árnimmal vetni. És akkor amíg nő, addig ugye bőven tudunk csinálni dolgokat. Oké. Jó lenne beleférne, örülnék neki. Á, de egyébként tök szépen meg van csinálva ez a föld. Ezt ugye mi szántottuk, ez egy ilyen füves terület volt ráadásul. Szóval teljesen az alapoktól mi készítettük el a területet. Na, veszed fel őket? Jó. Szedjünk még amennyit tudunk. Jó, lehet, hogy befér, jó, de jó lenne. Érdekes, az első felnél mindig nyílkoszos lesz, aztán amikor megmegyünk, akkor meg megtisztul. Azért pirosabb, jobb lenne az MTZ. De azért 3000-et nem költünk rá, ugye háromszor kellene festeni. Külön mindent, nem tudom, még, ja, lehet, hogy négyszer, mert lehet a kerekeket is, mert külön a kabint, akkor a egyes szín, meg kettes szín, meg a kerék. Meg külön a kabin. Nem tudom mennyi kell még bele. Nem sok kell, hát. Nem fog beleférni. Pont, bazer. Pont, hogy... Mindig ilyen szerencsém van, hogy ennyire hülye vagyok. Hogy azt a kanállal azt eladom, akkor lehet, hogy pont jól lehet volna. Így meg pont figyeljétek meg, hogy nem fog jól lenni. Pont nem. És pont a kanálba se fog beleférni az mi meg. Ezen múlott. Figyeljétek. Figyeljétek meg, hogy mekkora szerencsém van. Csoda, hogy kifogtuk azt a 30 ezeret ez alatt. Még egy kicsit talán fér bele, meg sem merem nézni. Összekapta. Azt hiszem, hogy három sort is ügyes becsinálod, akkor el tudsz vinni. Hát 7, 79. De allor ez nagyon ki van számolva. Csak nehogy rámegyünk a szomszéd földjére legközelebb, mert akkor nem fogjuk tudni lehúzni. Lehet, hogy az úton kellene volna hagyni a kocsit leginkább. Ajaj! Miért a földre potyogtatja? Várjál. Rá kéne fognom. Ezt ránézni, mert szerintem az nincs tele. Igen. 89%, erről beszélek. Mi a szar? Mi volt ez? Mi volt ez, gyerekek? Mi volt ez? Lukas az oldal, zajja a kocsinak, vagy mi? Nem zár rendesen az oldal? Nem baj, megoldjuk. De szerintem ez már akkor lehet, hogy föl fog férni. Mert nem olyan túl sok van ám itt. De jó, de jó, de jó. Még a végén már azért van. Nem hiszem, nem nagyon szokott. De most már jó lesz. Akkor eladjuk az összes krumplit, és nekiállhatunk vetni. Jaj, de jó. Vagyis kultizni először. Megnézzük, hogy kell-e messzezés. Trágya. Baza, egy rendes trágya szórónak is örülnék. Annyi minden kellene. Ugye van izéink, van szerves trágyánk, de most mondjuk van műtrágyánk is, szóval van egy csomó minden. Na próbáljuk meg úgy fölönteni, hogy jó, nem tudom, jó fölé járjak. És pont itt ez a krumpi izé, kupóc. Na. Ennél jobban nem tudok fölé járni. És miért nem? Miért nem rakja ki? Hallod, ne szórakozzá. És mi történik? Nincs olyan, hogy az elejébe kell rakni, nem? Bazza, megőrülök.
Figyelj, nem rakja be. Jaj, bazzer, nem volt, 100%-on volt. Hülye volt a keeper, 100%-on volt. Mert izé, mert a kanalamba volt annyi százalék, fogadni mernék, ugye? ...99-ben, fullomban, ja, és pont nem fér be, figyelj, nagyon durva, mi? Erről beszéltem, a keeper szerencséről, jó, majd oda félrerakjuk valahol azt a krumplit, vagy nem tudom. Ezt majd egyszer elvisszük, jó, amikor mit tudom, fát szállítunk, vagy valamit. Ó, de hülye voltam, na jó van. Nem baj, mondjuk úgy, hogy az egész el van. Azt félrerakjuk valahol, mit tudom, én megeszik majd a disznok, nem? Azt a betyár, ez aztán koszos lett, töcsém. Ma nézzük, ez tisztul, tényleg? Az első kereken már állítom, hogy tisztul. Ez tök gáz, miért tisztul? Jó, mondhatni, hogy realisztikus, mert így lecsapja a vizét, sarat. Na, akkor ezért kapunk körülbelül olyan még 1700-at. Ja, egy szerves trágya szóró is jó lenne, mert van trágyam, de belegondolsz, nem biztos, hogy jó lenne, mert igazából... és azért pénzt kiadni, de utána mondjuk el lehet hatni. Megnézzük mennyi, hogyha nagyon olcsó egy szerves trágya szóró, lehet, hogy fogok venni egyet. Na mondjuk egy kis tartalék is jó lenne, meg földet kéne venni, meg gépet kéne venni. Nincsen valami nagyon kicsi gép, amilyen tudnál húzni a kultit, és akkor tudnánk az MTZ-vel mást csinálni közben. Nem tudom, majd mindjárt meglássuk, megnézzük, jó? Jó, hát ezt el kell adni mindenképpen. Ott marad, pont annyi maradt ott, hogy a kanalat, hogyha eladom az előző körbe, kanállal együtt, vagy a kanálban, ami volt, akkor most nem kellene görcsölnöm. Nem marad volna ott. Ez hihetetlen egyébként. Ez egyébként megéri? Ennyi ez most? 14.300. 14.300, majd mindjárt megnézzük, hogy amúgy mennyi. És akkor tudunk súlyt viszonyítani. Látod, tisztelkedtek a kerekek. A traktor az nem, de a kerekek igen. Szuperek vagyunk. Betakarításból származó bevétel, meg mindjárt beledobom azt a kanállat, csak várjál, menjen vissza. Oké. Okay. Ezt kell volna, annyit kell volna, hogy az előbb megcsinálom, azt akkor nem lenne gond. Okay. Na, van 6670 pénzünk. Ja, 6670 pénzünk. Jó, gondolkodni kell majd, hogy mit vegyünk, vagy mit ne vegyünk. Következő részben sorskártya húzás, ez igazából mindent el fog dönteni. Ebben a részben már mindenki, semmiképpen nem fogunk betermelni sajnos. Annyit, hogy egy földre való legyen, ugye? Egyértelmű. Mivel nincs miből. Tehát, akkor földet nem tudunk venni. Viszont van olyan sorskártya, ugye, hogy gépet veszíthető. Úgyhogy lehet, hogy érdemes lenne nézni valami olyan gépet, aminek haszna is van, de azért is, hogyha sorskártyán gépet bukunk, akkor fel tudjuk áldozni. Nem az MTZ-t vigyék, érted? Úgyhogy ezt mindjárt megnézzük. Tök jó, hogy ezen az udvonalon nagyon nem járnak. Úgyhogy mindjárt megnézzük, jó gyerekek? Egy gépet ki tudunk-e hozni? Igazából egy ilyen bebiztosítom magam stílus életére. Jó, megvannak a szabályok, viszont ugye tudunk védekezni ellenük. Ez fontos. Kapaszkodjatok a potkocsidik az? Figyelj, mit élnének a potkocsidát?
Jaj, ez a perspektíva, hogy így a pótkocsin ülsz, az nekem annyira nosztalgikusan, nagyon sokat ültem itt, aztán így kapaszkodtam. Ezt mindig nézegettem, a vizet szoktam nézni a TLT-t, a teljesítményleadó tengelyt. Ugye az a, nem is tudom miért, de valamelyik gépeken így mindig forgott, és kérdeztem a fater meg mi, miért vagy hogy, hogy a, igazából ha nincs is bekapcsolva, az olaj maga így forgatgatja. Na, szedjük fel. Jó, azt szedjük fel. Igazából figyelj, benne maradhatna a kanálba is, nem? Mert most más nem nagyon kanalazgatunk. Jó, ide rakjuk a krumpli mellé valahova, meg valahova ide lerobjuk. Sajnos ez történt, hogy az itt maradt. Jó, a porkocsi az egyelőre akkor kerüljön ide. A krumplit azt ide ledobom. Oké. Okay. Maradt ott egy kis krumpli, nem baj, azzal nem gazdagodtam volna meg. A homlokrakodót ledobom, ugye előre. Nem tudom, hogy hova, várja, itt valahol van. Rakjuk be az épületbe akkor a homlokrakodót. És akkor valószínűleg kultizni kellene az MTZ-be, de előtte megnézzük gyorsan, hogy van-e olyan gép, amit meg tudnánk venni. Na, ennyi távolabb az, amit művelsz. Még ezt a pótkocsit is tök jó helyre raktad, nem igaz? Várj, mi van? Itt van valami. Itt van a műtrágyaszor, várj. De viszont abban a sarokban nincs semmi, miért nem rakom oda akkor? Ide el. Itt nincs semmi. Egy kicsit szűkösebb vagyunk szinte már. Oké, félreállunk. Megállítjuk, jó. Egyébként kezd gyűlni a felszerelés. Akkor nézzük meg a traktorokat. Kis traktorok. Meg jár az egyébnél is, meg kell nézni meg az autóknál is, úgyhogy ezt ne felejtsük el. Először is kis traktorok. 1500 nem veszünk bútrát természetesen. Nagyon alul van árazva, semmi értelme nem lenne megvenni. Egyébként ez tök jó van, ez a gép. Esküszöm. Ez a gép, ez jó. Ezt én szeretem, ezt a gépet, imádom. Baromi jó dolgokra lehet használni. Van rá egy csomóféle felépítmény, és lehet is módosítani, várjál. Ugye van ilyen platform egy, mit tudom én, van ilyen, ilyen, és azt hiszem, hogy ezt tud fölvenni, még kaszát is. Meg ugye lehet benne hordani dolgokat, úgyhogy ez egy marha jó cucc, ez egy marha jó cucc, gyerekek. Ez egy jó cucc. 5900 meg is tudnánk venni, gondoljuk majd át. Nézzük még, mi van. Ugye az MTZ-ket meg lehet venni, most az volt már nem kell. Nézzük, hogy mi az, amit még lehet. Lehet ilyen valamit, amit lehet. UTV gyerekek, 4500. Nézzük, ez melyik UTB? Ez az, amiket imádom, UTB? Akkor meg... Hát ez egy szép UTB, gyerekek. 90 ló. Alap dolgok. Kabinnal is lehet kérni, jó kis trapézzal, 800 pluszért. Nekik 5300-ba kerül. Mi? 320 lóerő? Figyelj, ez 320 lóerős motorra kérheted. Érdekes. Keskeny gumi. Széles gumi. Jaj, emlékszem erre, igen, ez igen. Alapértelmezett. Nézzük tovább. Nem rossz egyébként, nem rossz. Jaj, oda nézzé. Ez is nagyon jó. 6 hengeres. 4x4-es, ugye? Nagyon jó. De szép. Jaj. És mennyire, mennyi mindent lehet változtatni. Oda nézz, milyen gyönyörű. Urzus. Baza, én meg azt hittem, írtanám, hogy ez egy Zetor kristál, nem tudom miért. Na, egy kristál. És már most látom, hogy gyönyörűen meg van csinálva. Jaj, de szépek, komolyan, olyan gyönyörűek ezek. Ez nem forstrit, vagy mi ez? De ezek forstritek. Jelen is szoktalogó, jaj, de hülye vagyok. Oda nézd,
lelakott temtéz, egy dikka az. 36 ezer ér, ez meg egy kicsit erős, nem? A 14 kell, gyerekek. Ezen van 3 pont? Ezen nincs 3 pont, és ugye? Csak ilyen izét tudunk húzingálni vele a dolgokat, ez jó volt. Ez nem egy. Keréksúlyok, ez jó. Új, ez nem egy, nem. Nem nyeri. Jaj, oda nézé. Az UTB dik, le van lakva. Jaj! Coca-Cola matrica nagyon jó! Ez mi? Villogó, aha. Homlokrakodó csata, és tud homlokrakodózni, bazze. Vasút is in van neki sin izének. Á, ez nagyon adja ez az UTB gyerekek. Ez érdekes vagyok, hogy az ablak egy kicsit bugos. Még ilyen nézzük tovább. Ó, mik vannak itt gyerekek? Kincsek vannak, UTB kincsek. Roman Esti kerékbajtos. Ó, ez egy hasonló, csak szebben megvan. Ó, gyerekek. Gyerekek, nagyon jó. Ez plusz az erő kapsz, hogy nagyon jó gumikat rá, homlokot csatorval is lehet kérni. Érdekes. Érdekes, hogy előre is megkapja ezt a fenyőmintás cuccost. Zetor, oda nézj, apám. Lelakott Zetor. Gyerekek, ez adja? 125 paciával, mi? Bazza, ezzel lehetne dolgozni, öcsém. Ó, izé be! Mednek stílus, azt a pecsár! Old 5-ös. Old 1-es, old 2-es, old 3-as, old 4-es, és old 5-ös, le van teljesen szedálva. Gyerekek, ez nagyon, nagyon pedez. Kerékbe 5-es, kerék súlyakkal. Jézus Isten! Ne! Ja, az ilyen izé, taposó kerék, ja, szilláshoz. Na. Jó, bocs, megnézzük még a többit, jó? Autók között is. Van, itt vannak kincsek, gyerekek. Autók között szerintem nem volt semmi, ugye? Egyéb között. Ja, itt sem nagyon van. Ja. Hát izé, kis traktorok, vár, közepes traktorok között. Lelőgünk minden poét, gyerekek, most. Vannak ám itt izék, vannak itt tényleg kincsek, olyanok, amik... Azért ugye, már ők is a retrónak számítanak. Jaj, Istenem! Károlt megmutattam, 180-as rában, gyönyörűséges modell, csodálatos. Úristen, 250-es lábas terged, nagyon-nagyon olcsó, ez, és ezt nem akarom ennyi jól ér, ez valószínűleg át lesz írva. H10T 150K. Ez is, jó, ez is elmegy vadállat. Na jó van, kis traktor. Itt árakat át fogok írni drágábbra, azt mondom, hogy nehogy azt higgyétek, hogy itt ilyen baromi olcsón fogunk megvenni. Itt volt egy csomó jó UTB. Azok tetszettek. Ez tetszett, mert ezt imádom, csak egy kicsit olyan nem tudom, ez olyan nem tudom. Volt itt másik is, ugye volt a lelakott UTB, legyen UTB, mert sokan kértetek egyébként UTB. Volt a lelakott UTB barom jó, csak az a baj vele, hogy ez az átcsó ablak itt valami bugos, nem? Ez nem ott van, ahol kell lennie. Ez valami hiba. És nem tudom, lehet, hogy megveszem, akkor is ilyen csufodáré lesz. Van itt ez az UTB trapéz, 70 lóerővel, hogy tudunk rá komolyabb kerekeket, aki a homlokcsatoló is tudunk rárakni. De viszont volt itt ez a lelakott Ronda Zetor, ami 125 lóerő, bár lehet, hogy ilyen kicsi földekre még egy kicsit erősnek tűnik. Ez pedig viszont jó. Ez jó. Jó, de ötösen. Az Inlernaut IS-hez, gyerekek, vegyük meg ezt. 6600-ban, 4500-ba kerül. Kerékbájtos legyen az alapértelmezett. Súlyok se kellenek, meg semmi. Adjunk neki, gyerekek. Megvesszük, jó? Ígérem, veszek UTV-t is, de ez most megtetszett, ez a nagyon bedesz vadállatgép. És akkor... Jaj, előre félök, mi ez? Azt a betyár, gyerekek. Ez, na hát ez igen, ez már a traktor a javából, bazza. Menjünk egy belső nézetet. Na jó, oké. Úgy jöjjön, várjátok, adok rá hangerőt, mert egyébként olyan halka játék, hogy az őrület. Hol van a izé, hol vannak a beállítások? Hol a hangerő beállítás ebbe? Ez mi hangerő? És jármű hangereit. Dobok rá egy kicsit, jó? Megjelentünk egyet. Egyébként lassan lejár a műsoridőnk, de... Jó hangja van. Jó kis turbós. 6 henger, ugye? Hogyne. Turbó 6 henger. Szarrá kapott gumik.
Azt megmondom, nézd oda. Tökig lekapott gumik. Ajtónuku. 25 végsebesség, nem örülünk. Jó, ez ugye többek között ez egy védelem is, hogy nehogy elvesszen nekünk gépünk, hogyha azt húzzuk ugye, hogy a sorskártyából, hogy gépet vesztünk, akkor föl tudjuk ajánlani őt. Meg igazából föl tudjuk ajánlani, de meg használható is ugye. Ez egy nem gyenge jármű. Egyébként fogunk venni UTV-t is, meg igazából meg fogunk majd, hogy nem mindent venni, csak legyen hozzá földünk is. 2169-ünk van, nekiállunk mindenképpen izajani, kultizni. Ja, és nem sokára ugye a következő részbe indul a sorskártyahozás. Ez jó volt a gép, szerintem ezzel ebben nem fogok egyébként csalódni. Annyi, hogy lassú, úgyhogy ezt használjuk mindenképpen munkagépnek. És ugye meg ugye erős is, úgyhogy jó lesz, ezt használjuk munkagépnek. Az MTZ meg inkább lesz a közelítő autó. Jó, jó, jó a hangja, jó. Kár, hogy nem lehet ilyen gázfröccset adni, tudjátok, amíg és akkor ilyen izé felpörög a turbo, ja, ide jó hang az. Na gyerekek, innen ki kéne valahogy van szorogni. Nem rossz, nem rossz, gyerekek. Érzem, hogy ez nem lesz egy rossz vétel. Munkást azt még egyáltalán nem használok. Természetesen, kultizáshoz sem, mert kell a pénz. Jaj, de jó mozog az ülés, tök jó. Na gyerekek, kultizzunk akkor egyet. Az a gyalog, hogy túl tudom meghúzni, nem kellene túlhúzni, mert... Jó, úgy látom, hogy viszi ez, mint kutya a rongyot, úgyhogy fogsz a lábtörlőt, szóval nem lesz az elgon. Akkor valaki jó szélesre kultizni. Nagyon jó. Nagyon jó, gyerekek, tök jó. Aztán most nem kell időszakos szántás, nem igényel szántást. De azért nem nézek, mert nem olyan az legyen, hogy... Nehogy az legyen, hogy nem. Szerintem nem igényel szántást, nem megszik, betagadt felső részek. Művelet... Nem szántott. Hol van, hogy ez talán összetétel. Szántást igényel... Jaj, figyelj, megtrágyálsz! Mi van itt, te Mária? Szántást igényel, mert Csikosra van, mondja, te Mária. Jó, van, beszél. Várja, csak a szántást igény. Hát igazából maga a föld, az nagyjából föl van szántva, csak itt ugye körülötte éri a szántást igényelt. Így ahogy megvan tart, trágyázva is. Jó, hát ezt, itt egy kicsit vannak bajok. Itt egy kicsit vannak bajok. Egyébként megmondom őszintén, én az idő, a szántást azt kapcsolnám ki, az időszakos szántást. Nem úgyis fogunk eleget szántani, mert mit tudom, területeket létrehozunk, meg ilyesmi. Úgyhogy esélyes, hogy az időszakos szántást én ki fogom kapcsolni, mert az engem ilyen varító hatással van rám. Egyébként ennek úgy csúszik a gumia, mint az állat. Ereje van, de úgy látom, hogy az a kopott gumi az nem... Te várjál már! Testvéreim az úrban, mondok én nektek valamit. Szerintem a bal oldali gumi az nem ugyanolyan, mint a jobb oldali. Ez esküszöm hallod. A bal oldali, az egyik gumi szerintem szélesebb, mint a másik. Te édes Isten, na mit fogtunk itt, gyerekek? Ja, az időszakos szántást az esélyes, hogy kikapcsolok. Borzalom, állandóan ugye, mit tudom én hány alkalmanként felszántani, igazából soha nem szoktam osztani, és így bennmaradt. A messzezés az oké, meg a mit tudom, permetezés, ez nekem oké, de ez a szántás, ez egy halál. Úgyhogy időszakos szántás, ne kelljen minden második körbe szántogatnunk minden, nem gyerekek?
Nem lesz az rossz az a traktor, egyébként baromira csúsznak a gumik. Sokkal erősebb, mint az MTZ, de állítom, hogy az MTZ-nek nem rúgna így a kereke. Amikor dolgoznánk vele. Ugye most frankonvertni fogunk, meg permetezni, aratni, szóval mindent megcsinálom szépen. Jó lenne egy olyan traktor is, amivel folyamatosan csak permetezünk, és akkor arra mizét raknék, szűk gumikat. Tudom egyébként, hogy kezd lejárni az időnk, de lehet, hogy ezt a műveletet már megcsináljuk. Hogy akkor a következő részben már a vetéssel tudjon foglalatoskodni. Ja, nagyon durván rúg. Meglátja, megnézitek a slipje az 37%, 36. Meg úgy ülünk, hogy ki van törve a derekunk. Amúgy jó gép. Nem mondhatjátok, hogy nem haladunk. Már vannak gépeink, több is, nem is olyan szarok. Hát jó, oké, még szarok. De azért annyira nem. Van kombájnunk, van pótkocsink, metőgépünk, igazából mindenünk van. Innen most már csak növekedni kell. Elmegyek, ameddig tudok. A végén lehúzzuk keresztbe. Ja, a fordulókör ennek se nagyon-nagyon vidám. Sajnos nem nagyon örülök neki, az ilyen böszme, hogy fordulókörű járműveket nem nagyon komázom. Nem tudom, ti úgy vagytok vele. Hát ezt ugye gépi munkásra nagyon nem is tudnánk, mert túl sok a tereptár. A következő földet, ha megvennénk, akkor már ugye tudnék úgy dolgoztatni, hogy esetleg gépi munkás után én is dolgozok. Mindenképp fel kell vennünk gépi munkásokat, egyébként nagyon sok sorskártya is csatlakozik, vagy nagyon sok sorskártya is összefügg a gépi munkásokkal, melósokkal. Ja, de nem, egyforma szerintem a két kerék, csak ahogy fordítom a kamerát, úgy változik. A nagy látószög miatt főleg. Ja, úgyhogy egy pár percen ez hosszabb lesz. Ezt végezzük el ezt a műveletet. Na jó kis krisztál. Jó volt a küzdetel, jó volt a küzdetel, tetszik. Féklámpa, hogy megvilágítja a kultivátort. Jó fog kinézni majd itt a vetés. Imádom a belső nézetbe. Komolyan mondom, tök úgy kell vele dolgoznod, de valóságban. Figyelni mindenre. Jó nagy kerekei vannak ennek a dögnek. Meg kell szoknunk a nagy gépeket. Ez már egy ilyen lépcsőfok a nagy gépek fele. Igaz, hogy egy kicsit le van harcolva, de nem baj. Végén ott lehúzzuk. Ki is emelem. Ó, a kombájnok pihennek, eszi őket a rozsda. Meg izé, nő rajtuk a moha egész évben, mi? Mit szokott lenni? Gondolom nem egy ember látott már közületek tényleg ilyen fa alatt a csekmentben lévő kombányt, azt hiszed, hogy izé, valami roncs, azt közben meg évről évre azért előveszik mindig. A gyerekek itt a rozsba.
Ó, tudtam, hogy nem lesz jó. Gondoltam bele. Ezt le kell húznom, mert különben ott nem fog kinőni. Ezt itt, meg ott a másik oldalt is. Még inkább csúszik már. Ugye itt még elmegyünk a legszélébe. Hol van a tuskó, arra kell figyelni, aha, itt. Mert addig kimehetek a tuskóig. Oké, gyerekek, frankó. Húzzuk keresztbe, és akkor meg is vagyunk. Ja, itt figyelni kell, mert itt ugye vannak ilyen fák, ugye, mármint itt vannak a tönkei. Ezt sajnos én nem tudtam kiszedni. Ja, itt kellene valahogy értelmesen lehúzni egyenesen. Ugye ezt lehet, hogy azt fogom csinálni, hogy innentől megindulom, amennyire tudom. Így egyenesen mindenen keresztül. És max a kerítésig lesz akkor a vetés. Ó, de szép lett, ó, de szép lett. Jó lenne körbe lenne passzálva, akkor látszana normálisan, mert egy csúfos. De hát nem baj, gyerekek, nem baj. Megmunkáltuk a földet. Szépen, tök jól. Itt még van egy kis rész, amely nincs. Oké. És körbe is értünk meg, még ott van egy kicsi rész, és akkor el is tudom rakni a kultivátort, mert nem kell. Majd egy tönk marót van, hát ott az a leginkább nem olyan dolog, amire nincs szükségem, de azért nem lenne rossz, hogy tönk marót venni. Jó, gyerekek, kész is vagyunk. Szépen benavigálunk. Lerakjuk oda a sarokba. Jönni kupacra föl. Jó van, srácok. Azt hiszem, hogy jó vagyunk. Állítjuk. Megtörtént az esemény, felállok volt kicsi. Jó lett, gyerekek, komolyan mondom. Várjál. Jó. Hát ekkora területünk van, ezzel kell valamit kezdenünk. Nézzük meg még egyszer ezt a... Igen, drágyázni kell normálisan, mert ugye ezelőtt nem is tudom, hogy trágyáztunk. Ja, hát trágyáztunk normálisan, érdekes. Ja, a szántást igényelt, azt felejtsük el, jó? Igen, trágyázott egyébként. Mész kell hozzá. Jó, a messzezést behagyom, szántest igényért ki fogom menni. Jó, és akkor az onnan úgy fog működni. Csak azért, hogy... de jól néz ki itt az egész, gyerekek. Na nézzé. Van a gépek. Nem néz ki, mint egy gazdaság, gyerekek, ott hátul. Jó, jó, tök jó. Imádom az ilyet egyébként. Ó, látjátok, ez a jó, amikor így izéből kezdjünk a nulláról, és fejlődünk. És akkor elmondhatod tényleg, bazza, egy izébe kezdted egy darab traktorral, semmivel. Krumplit ütették, kézzel szedted a krumplit, utána mit a homlokrakodóval már lett nagyobb gépet, tudta ezt csinálni, úgy gyerekek. Jó, elbocsizom, mert tényleg marha hosszú lett a videó, nagyon szépen köszönöm a figyelmet, jók legyetek, csácsumi csőtészta.